Az első tétel a listánkban, táblázatunkban a faforgácsoló korong, ami megtévesztésig hasonlít a korábbi változathoz. Igazániból a cikkszámban van változás, az új változat az 10.801-es cikkszámon kapható, míg a régebbi 10.800-es cikkszámon volt, vagy kapható még mindig. Különbség a kettő között kettő dologban érthető tetten. Egyik az, hogy az új változat olcsó, valamennyivel, mint a régebbi. Másrészt pedig a régebbi változat az hajlított korong volt. Tehát a maga, ha körbeadom látni fogjátok, ez a perem rész ez vissza van hajlítva. Ezáltal sík felületeknek a középső részét is lehet csiszolni, míg ennél ez teljesen egy síkban van, tehát itt főképp a szélek remunkálására használható ez a fajta korong. Körbeadom, nézzétek meg, látni fogjátok a különbséget. Maga a kivitel, illetve a felhasználás módja azonos a korábbihoz képest.